Sziasztok! Üdv mindenkinek itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában, én Bálint vagyok, és ez itt egy 56-os Cadillac. A második világháborút követően megkezdődött az űrverseny és az űrkorszak időszaka. Ez az autóiparban is megnyilvánult, mivel az amerikai formatervezők igyekeztek olyan autókkal előállni, amik valamilyen módon hasonlítottak rakétákra vagy űrjárművekre. Az amerikai lakosságnak igenis volt pénz, és szerettek volna új autó vásárlásába fektetni. Erre a gyártók is rájöttek, ezért előálltak az egy modelléves formatervekkel, ami azt jelentette, hogy egy formatervet kizárólag egy évig, szeptembertől szeptemberig gyártottak. Ez egy nagyon költséges folyamat volt, ezért az egy modellév belső típusok nagyjából azonosak is voltak, a típusok különbségei többnyire ki is merültek az autó kivitelében, felszereltségében és teljesítményében. 1956-ban a Cadillac alapmodellje a Series 62 volt, mint például ez is, felette helyezkedett el a Coupe de Ville, a Sedan de Ville, a Fleetwood és a választék tetején pedig az Eldorádók. Már a Series 62-k is automata váltóval és szervókormánnyal érkeztek, viszont ezen találhatunk több extrát is. Közéjük tartozik például a légkondi, ezt követően a tetőlégkondi, ami annyit jelentett, hogy a hideg levegő a tetőn át érkezett az utastérbe. Ezen felül elektromos ablakokat és aranyszínű hűtőrácsot is kapott. Ezek akkoriban drága extráknak számítottak. Ejtsünk gyorsan pár szót magáról a légkondiról is. A levegő ezen a kopoltyún érkezett a géptestbe, a csomagtartóban található berendezés lehűtötte, majd a lehűtött levegő ezeken az átlátszó csöveken ment fel a tetőbe. A hideg levegő a tetőn át érkezett az utastérbe, ahol utasonként két rögzített és egy állítható befúvót találunk. Erőforrás tekintetében ez a konkrét példány egy 6 literes V8-as motort kapott, ami 285 lóerő és 540 Nm leadását tette lehetővé. Állítólagos csúcssebessége 200 km/h. Az űrverseny, jetkorszak és 50-es évek beköszöntével új formatervi megoldások születtek. A 40-es évek bumszli, magas formaterveit felváltották az alacsony, hosszú, elnyújtott és széles kasznik, melyekhez repülőgép, illetve űrhajó motívumok is társultak. Közéjük tartozik például ez a rakéta formájú ütközőbaba, amit akkoriban Dagmar ütközőnek neveztek. További érdekesség az autó hosszában elnyúló krómozott díszléc, ami ennek a Cadillacnek az esetén egy turbina megjelenését utánozza. Az autó fenekén találunk további ilyen elemeket is, mint például ezeket a díszléceket, illetve az uszony, ami csak az 56-os modelleken nézett így ki, minden évben áttervezték ezeket is. Ráadásul még a kipufogó nyílása is, ami egy rakéta sugárhajtó művére hajaz. A tipikusan amerikai uszonyok elsőként a 49-es Cadillac-eken bukkantak fel, melyhez az ihletet Harley Earl, a General Motors főtervezője a P-38-as harci gépekről merítette. Ahogy eddigi videóinkban is, ma is megkértük a tulajt, hogy meséljen az autó és az ő kapcsolatáról. Viszont előtte menjünk és töltsünk bele egy kis index folyadékot.
Ahogy beszéltünk róla az előző videóban, meglett a Skoda, és utána nem adtam fel az álmaimat. Szerettem mindenképp tényleg egy igazi szárnyas autót, egy Cadillacet, és 20 éves korom közepén hozzájutottam egy 57-es De Villéhez, amit fel is újítottam, de sajnos el kellett adni. Utána még volt pár öreg Cadillacem, egyik se volt ilyen jó állapotú, nem lehetett vele menni az úton. Majd idén nyáron vásároltam meg ezt a Cadillacet. Igazából nekem ugye, hogy beszéltünk róla, az 59-es modell az annyira megragadott, az egész korszak, Elvis Presley, a 66-os út, egy diner, Marilyn Monroe, a ruházatuk, a rock and roll, hogy az nekem ez, 56-tól 60-ig, és csak Cadillac. Tetszenek a többi amerikai autók is, de én mindenképp Cadillacet szerettem volna. Az egész úgy kezdődött, hogy 13 évesen, mikor már ugye az ember internetezett, volt már eBay, elkezdtem kint nézni ilyen autókat, kalandozni. Tehát semmi másra nem szolgált, meg arra, hogy az angolom az egész jó lett. Tehát 13 évesen vásároltam meg az első amerikai dolgomat, egy 59-es gyűjtői Cadillac bicskát. Így indult az egész, az volt az első erekém, azóta már vannak rendszámok, rádiók. Az írja a pontot egy 2005-2006-ban megrendezett Kincsen-parki amerikai autós találkozó tette fel, ahol láttam élőben egy 59-es Cadillacet, és tényleg végig tudtam nézni a vonalait, hozzá lehetett érni, bele lehetett ülni, érezni azt az illatot, ami jön ezekből az autókból, akkor tudtam, hogy kell. Ugye akkor még nem volt jogosítványom se semmi. Ahogy említettem, volt egy kis rutinom abban, hogyan kell egy ilyen autót megvásárolni kintről, hazaszállítani. Elkezdtem keresni az interneten, eBay-en, Craigslisten, a szokásos ilyen weboldalakon, ahol lehet találni öreg autókat, vagy licitálni lehet rájuk. És én nem szeretem a Facebookot, de ezt a kocsit a Marketplace-en találtam meg. Ráírtam az eladóra, szeretnék róla képeket látni, aki annyival lerendezett, hogy menjek el, nézzem meg. És akkor én mondtam neki, hogy hát nem csak a járvány miatt, hanem a távolság miatt is ez annyira nem egyszerű. Oké, küldött róla képeket, elmondta, mi a baja, megegyeztünk, viszont nagyon bizonytalan volt. Annyira nem bízott ebbe az egészbe, hogy többször leírta, hogy én egy afrikai csaló vagyok, akkor ő most nyit egy bankszámlát, amin $5 lesz, az nekem egy kávéra lesz elég, nem tudok pénzt leszedni, mivel kiderült, hogy egy rendőr, és napi szinten vannak ilyen ügyek, hogy ugye autóvásárlásokkal átverik az eladókat. Elment legalább 3 hét ezzel a bankszámla nyitással, én már úgy voltam, hogy jó, elég, ha nem hiszel nekem, akkor rendben van. Beszéltünk többször telefonon, tehát mondták, hogy higgy el, hogy én tényleg meg szeretném venni a kocsit. Nekem sokkal nehezebb innen Magyarországról, sokkal nehezebb Magyarországról egy utalást elintézni, egy vásárlást elintézni, hiszen egy amerikai nyeregben van. Több autóra egyébként lecsúsztam így, hogy oké, jó lesz. 3 nappal rá oda ment egy amerikai, és elvitte a kocsit. Ez egy colorado-i autó, és Houstoni kikötőbe kellett bepakolni, ami megint probléma volt, mert óriási a távolság. Egyszerűen nem találtunk olyan fuvarozót, aki vállalta volna, hogy az autót felszedi. Akkor nagy nehezen lett 2-3 darab, de megmondta az eladó, hogy ő neki olyan a beosztás, hogy előre tudnia kell, hogy mikor fogják vinni az autót. Sose tudtuk összehozni. Találtunk egy magyar trélerest, ki mondta, hogy ezt meg fogja oldani, meg is beszélték, elment a kocsiért, de a kocsi nem indult el. Mondta az eladó, hogy higgyem el, 20 éve náluk van, ez az autó sose csinált ilyet, ez mindig elindult, és most se kép, se hang, nem tudták megint felvenni. Ekkor már az a pont volt, hogy visszaadja a pénzt, mondta, hogy tényleg neki is kellemetlen, visszautalja, hagyjuk az egészet. Mondom, oké, ha esetleg el tudja indítani, akkor azért szóljon. Estére már berregett, úgyhogy rá 2 nappal felvette a tréler, nagyon boldog voltam, hogy elindult. Úgy akkor volt Texasban a tornádó szezon, tehát egy újabb ilyen gyomorideg, hogy na vajon a kocsi merre fog járni. De szerencsére berakták a konténerbe, elindult haza, ugye általában olyan 6 hét alatt hazajön egy ilyen autó. Hát a 8. héten már úgy kíváncsi voltam, hogy mi történik. Kint ragadt gázvizsgálatra, amiről igazából a szállítmányozó is mondta, hogy ez egy ilyen legenda, hogy van, de nem szoktak ilyet csinálni. Ez úgy néz ki, hogy a konténer, amivel érkezik, azt elviszik egy teljesen másik depóba, ahol megnézik, hogy milyen káros anyagot bocsát ki a konténer. Ő egy törött autóval érkezett,
a miértjét nem tudjuk, hogy miért vizsgálták. Sajnos ezzel elment az idő, ugye ez plusz költség, ezt megint mi álljuk, akik a konténert bérlik. És hát ugye ez nem volt régen, Németországban a vasutakat elmosta ez az óriási eső, nem jött az autó, nem volt mivel hazahozni. Meg lett végre az időpont, hétvégén kiderült, hétfő reggel konténervontás, itt a kocsi. Jó, hát vasárnap jött a telefon, hogy törölték a vonatot, és ez volt az a pont, amikor azt mondtam, hogy elég. Tehát ez már sok. Végigszenvedtük a behozatalt, a vásárlást, mindent, és nem sikerül. Akkor új időpont, szerda reggel tuti, hogy itt a kocsi. Elindultunk a trélerrel, Diósnál csörög a telefon. Ugye még nem indultatok el, mert késik a vonat, nem tudjuk mikor jön. Hát mondom, egy fél órán belül egyébként ott vagyunk. 1 órával később meghozták a kocsit. Azt leszámítva, hogy nem volt üzemképes, mert nekem az eladó azt mondta, hogy üzemképes, azért voltak műszaki bajai, meg elektronikai bajai. Tényleg szerintem jobb állapotban van, mint ahogy a képeken kinézett. Úgyhogy összességében boldog vagyok, hogy megvettem. Még annyi hozzátartozik a sztorihoz, hogy ez az autó, ennek a srácnak, vagy is fiatal volt, az édesapjáé volt, aki szerintem időközben hogy nem volt közlékeny, tehát nem mondott semmit, de látszik itt az elektronikán, hogy egy csomó mindent kicserélt, majd utána csak így el vannak vágva a vezeték, és ott van hagyva. Tehát egyik napról a másikra ez az autó félre lett téve. Ő azt mondta, hogy a 20 év alatt 1000 mérföldet mentek vele, tehát durván 1600 kilométert ment 20 év alatt. Úgyhogy itthon, ahogy most életre lett keltve, azért ez érződik rajta. Folyamatosan indulnak el rajta a dolgok. A belseje az teljesen eredeti, tehát igen, ez egy 65 éves kárpit, ami benne van, azért van lefóliázva, hogy ne sérüljön meg. Ebbe úgy érdemes belegondolni, hogy most nem mondok márkát, hogy BMW, ugye? Tehát ezen úgy ilyenkor az ember elgondolkodik, hogy most veszünk egy új autót, és 5 év múlva vagy ki van kopva az ülése, vagy ki van ülve. Ez 65 éves. És az oldalkárpit, tetőkárpit, szőnyeg minden eredeti. A festése az nem, egyszer már át lett fújva. Ugyanezt az autót úgy vettem meg, hogy ez teljesen üzembiztos, tök jó. Egy elektromos AC-t raktak rá, mert hogy nem indult normálisan. Ez úgy nézett ki, hogy aki rárakta hátul az elektromos AC-t, a laprúgon keresztül vezette vissza ide a gyújtáshoz a kábelt. Tehát mikor az autó rugózott, ez a kábel ez mozgott vele együtt, és mikor felemeltük a kocsit, mint egy gitárhúr úgy lehetett rajta pengetni, annyira feszült. Úgyhogy ki lett iktatva, rá lett rakva egy normális AC pumpa, felújítókészlettel, nem ment benne az elektromos ülés, nem mentek az elektromos ablakok, a rádiója nem működött, az órája nem működött, az üzemanyag szintjelzője rossz volt, a vízhőfok jeladója rossz volt, vagyis a műszer volt rossz. Akkor itt a műszerfal mögött egy ilyen káosz volt. Tehát egy maréknyi kábelt kiszedtem, ami nem belevaló, bele volt berhelve egy modern rádió, a kalaptartót meg kellett csinálni, oda is modern hangszórók voltak belerakva, nagyon csúnyán volt kivitelezve. Cseréltünk rajta olajakat, a diffiben valószínűleg még a gyári volt. Furcsa volt, mikor az autó megjött, hogy olyan furán áll. Hát a jobb oldalon 7 darab laprugó volt berakva, a bal oldalon 5. És ezt ki kellett szedni, nem volt ugye méret, a baloldali volt egyébként a gyári, meg kellett kovácsolni, akkor már megcsináltam úgy, ahogy ezt tényleg kell, porfestve, össze lett rakva szakszerűen. Ugye nekem van összehasonlításom most a Skodával, gyakorlatilag ott az első széria egyidős ezzel az autóval, hogy az 56 körül jött ki az első Octavia, ha most egy ilyen összehasonlítást szeretnénk csinálni. Az az autó ehhez képest egy kerti traktor. Tehát nagyon szeretem az Octaviát, tényleg nem válnék meg tőle, de műszakilag ők olyan szinten a fellegekbe jártak akkor, nem csak hozzánk képest, hanem a nyugathoz képest is. Hiába BMW-zünk, Mercizünk, ez az autó technikai megoldásokban tényleg egy űrkorszak volt akkor. Az Octaviánál például ugye vannak sztorik, az itthon is volt, tényleg sok vicces történetet hallok, mindenkinek van róla, főleg az idősebbeknek valamilyen emléke. Itt azért nincs, itt ez egy ilyen páva, vagy egy kakadu az úton, hiszen nagyon kilóg a sorból, nem csak a méretei miatt, hanem azért is, mert itthon nem nagyon voltak ilyen autók. Az emberek integetnek, fotózzák,
pont a múlt héten Tihanyba átment előttünk egy testvérpár, egy kisebb és egy nagyobb gyerek, és mikor a kisrác felnézett a telefonján, meglátta a Cadillacet, akkor így ledermedt, tárt maradt a száj, és csak ennyit csinált így, és nem mozdult az úton, tehát megállt a kocsi előtt. Hát mindenhol megnézik. A hangja is ugye nagyon karakteres, mivel most már így októbert karcoljuk, egy veteránvizsgát szeretnék még rajta megcsináltatni. Aztán szerintem az idénnek úgyis vége lesz, és téli álmot fog aludni, aztán tavasszal majd újra az utakat fogja koptatni. A Balatonra mindenképp tervezek vele menni, hiszen nyáron számomra az a legjobb helyszín a Balaton körül kocsikázni, úgyhogy ott biztosan fel fog tűnni. Ha valaki lát egy babakék Cadillacet, akkor valószínűleg ő lesz az. Magyarországon több ilyen stílusú Cadillac is van, neki is megtaláltam a testvérét, de az úton azért ritkán látni őket. Ugye erről már beszélgettünk, hogy valamiért mostanság nagyon divatba jött ez, hogy mennyit ér az autó. Ilyet nem illik kérdezni egy veterán autóstól. A korát meg lehet, de az, hogy mennyit ér, azt nem. Tehát ez mindig egy kérdés, hogy mennyit ér, illetve mennyit fogyaszt. Teslásoknak üzenem, hogy 19 liter. Igen, tehát 19 liter teszik, mondjuk ennek a karburátora úgy van hangolva, hogy ha előzni kell, nem kérdez vissza. Na, tehát ha az arányokat nézzük, hogy ez egy 65 éves autó, karburátoros, automataváltós, 2200 kg az önsúlya, és 19 liter teszik, az igazából nem sok. Ha megnézzünk mondjuk egy 2 literes benzines kocsit, ami 10 liter alatt nem fog elketyegni, vagy egy dupla turbós 1.4-es autót, ami szintén 10 liter alatt nem eszik, akárki akármit mond, szerintem nem sok. Tehát az 59-es rózsaszín Cadillac, amit ugye sokak azt hiszik, hogy az volt az Elvis Presleyé, nem. Elvis Presleynek sose volt 59-es Cadillacje érdekes módon. Elvis Presleynek egy 55-ös Fleetwoodja volt, ami ráadásul kék volt. Tehát az a rózsaszín Cadillac, ami Gracelanden ki van állítva, az az édesanyjáé volt, és annak se rózsaszín volt az eredeti színe. Tehát amikor azt mondjuk, hogy az Elvis féle Cadillac, az igazából ez a formavilág. Na? A mikrofonban, hogy halljátok. Nem, ő az Elvis Maci, úgy hívja a lányom, az Elvis Maci. Tehát egy 4 sebességes automata váltó van alatta, ami szintén egy luxusnak számított, mivel akkoriban még azért a 2-3 sebességes váltó futottak, például egy Ford Galaxy, az 2 sebességes volt, 90-nél váltott egy 2-est, és ment, ameddig ment. A váltójáról dióhéjban annyit, hogy a General Motors találta ki az automata váltót, 1939-ben jött ki, majdnem 8 éves fejlesztés után az első automata váltó, amit egyébként szállítottak még Európába is, sőt a Rolls-Royce-ok is a legelső szériába még amerikai váltókat raktak. 1956 volt az első év, amikor egy dupla kuplungos rendszert alkalmaztak, mivel addig minden váltást érzett az ember, tehát rántott magán a kocsi. Ez az autó 1-es, 2-es, 3-as, 4-es között nem lehet észrevenni a váltást, de olyan szinten nem lehet észrevenni a váltást, hogy csak a hangján hallod. Se rántás, semmi nincsen, csak megy, mint egy vonat. Egyedül a 2-es, 3-as, amikor a másik kuplung kezd el dolgozni, akkor van egy nagyon finom rántás benne. Tehát a váltója 4 sebességes, és úgy van megcsinálva, hogy van benne egy Drive 1, amikor 3 sebességet ad motorfékkel, ez direkt városi használatra van, hogy ugye a féket tehermentesítse valamilyen szinten, illetve van benne egy Drive 2, akkor 4 sebességet enged, és szabadon fut az autó. Ez a gyakorlatban úgy néz ki, hogy ha megyünk egy síkúton, nem kell folyamatosan nyomni a gázt, hanem szinte csak így rápöckölünk a gázpedálra, mert a lendület viszi az autót. A rádiója a Wunderbar Fantázia nevet viseli. Ebben az a különleges, hogy egy gombnyomásra keresi a csatornákat. Tehát amikor elveszíti a rádiójelet, nekünk nem kell keresgélni, majd a videón úgy is látjátok, elindul a kis óra, és addig keres, amíg nem talál egy fogható állomást. És ez egyébként a legtöbb autóban nem működik, nagyon nehéz megjavítani, nagyon nagy áramot vesz fel, és leszoktak benne égni a tekercsek. Ami még esetleg érdekesség lehet, nem vagyok elektromos szakember, ugye ez egy csöves rádió, a csöves rádió
az váltóárammal megy, viszont az autóban egyenáram van. Ennek van külön tápegysége itt a műszerfal alatt, és egy gyakorlatilag egy rezgőcső, amikor bekapcsoljuk a rádiót és halljuk ezt a nagy búgó hangot, az a csövecske, ami az egyenáramból váltóáramot állít elő, és közel 700 volt megy egyébként át a rádióba. Igen, Bálint, tehát ez megöl. Közel 700 volt megy át a rádióba, úgyhogy ez gyakorlatilag, ha megráz, akár meg is halhatunk. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!